Sziasztok, én Tomik vagyok, és ebben a videóban itt tart velem Loxi. Sziasztok! És ez egy Hunger Games videó, és ő is videózni. Várják, én is kezdem, de majd minden, amikor majd indul, jó? Jó. Ha egy ember, akkor addig én is vágok egyet. Mondjuk a vágás után 30 másodpercet múlva kezdődik is. Akkor... Nem, akkor kezdem, amikor 5. És hát reméljünk. Jó lesz amúgy. Már akkor kezdheted. Na, 3-2-1. Sziasztok, bosszúk, és itt a Hunger Games első rész, itt van velem Tomi. Sziasztok. És akkor el is indult. Na, gyere a Van szokásos egy helyre. gyémánt, mennyi 2 vaskard. Itt jó a TNT, itt jó a TNT. Jó. Van 2 vaskardom kell. Ja. Gyere a szokásos helyre. Oké. Irányítót vettem. Mit vagyok, Loxi? Van egy majdnem. Föl kéne öltözködnöm, mert nem tudom milyenek izé. Ez ott van pár cucc. Tessék. Akkor menjünk ölni. Azt hittem már. Tökéletes. Nagyon jó. Ok. Na. Na. Senki? Hol vagy? Lent. Ott egy. Ja, ott vagy lent. Ott vannak. Ha egy. Az laggol, vagy most én laggolok? Én is laggolok egy kicsit. Akkor szerver lag. Ne ölnek ki. Ne. Vigyázz! Menekülj! Már? Mert ott a gyerek. Ne laggoljon már az ott szerver. Hol van? Ott van. Elő van. Várjál. Lecsapok rá. Megöltem. Hát, ha lesz egy mentőcsomag, jó lenne. Textúra pack. Nincs itt senki, úgy lesz itt tiszta terep. Textúra pack a leírásban, ez a Loxi Rage pack. Ja, nem tudom miért ezt a nevet adtam már. Már rég volt. Kb. De kiürítettem, hol vagy? Megyek fel spawnra, az igen, hogy hall. Jó, várj meg. Jó, itt várok, vagy várok. Most megyek. Maradj melvétet, És kidobjuk. ha szeretnétek még Hunger Games-es videót, akkor írjatok egy kommentet. Kell iránytű? Ha van fölösleges, akkor jöhet. Van 2. Nincs, hát akkor Van 3 darab. adhatod. Itt vagyok mögötted. Nézd, ott van. Ja. Ha kell egy arany, mi az? Fő. Aha. Olyan. Köszi. Most kell egy iránytű, vagy 2 adtál? Nekem van még egy. Ja, jó. Ezt ide rakjuk. Ilyen Aha, ott ide. egy gyerek, gyere, ott a Szabi. Gyere! Ott van Hol? bent, ott. Ketten vannak? Aha. Ne menjünk szerintem. Hogy jövünk ide vissza? Mindegy, gyere, ugorj ide. Yes. Ja. Ha itt van egy chest. Nincsen semmi. Hol vagy? Egy. Nézd itt, ez te vagyok. Még egy pot... Ja, itt tele vagyok pottival, ja. Nem szóltam. Az a baj, hogyha ütök, akkor így kicsit így laggol. Nem tudom miért, mindegy. Mennyi van 180 FPS-en vigyük közben. Mindegy, akkor szerintem menjünk. Ott vannak. Ott vannak. Az egyiket csapjuk már. Kéne ott szükülni. Mind a kettőt kicsapa. Jó, Aha, többen 3-an vannak. Vagy nem? De hát ez nagyon sokan vannak. Na gyere, csapjad azt, én ezt kicsapom. Ne, ragd már le. Jaj. Azt a, én leestem ide, én inkább elmenekülök. Jó, menjünk inkább el, mert ezek sárman tímek. Ó, meghaltam, na mindegy. Akkor még egy Hunger Games. Nézd engem! Jó, még egy Hunger Games videóval fogok jönni, a vágás. Vágok egyet, és aztán lesz még egy. Addig is sziasztok. Csak itt vagyunk a vágás után, ugye Loxi itt van. Sziasztok! Előbb megnyerted Loxi, ugye? Ja, mentem azzal Szabival, azt mondta valami videós, hát én nem ismertem. 2000-es videó van. Biztos. Na gyere, kell kőkard, vagy van kard? Van kardom. Gyere, ja, és most már becsatlakozott hozzánk kalandra fel. Ja, és vaskardom Köszönjél van. már. Itt vagyok, srácok. És akkor kezdem Hol én vagy, is, Tomi? Szokásos kezdem gyors helyen? én is a videót. Szokásos helyen vagy, Tomi? Aha. Jó. Sziasztok, én Csatorják, és ez itt egy Hunger Games-es videó. Itt van velem Bloxy Sziasztok. és Tomik. Sziasztok.
Jó, inkább melyik a jobb, aranykar vagy kőkar? Kőkar. Kőkard. az jó. Aranykard az kevesebbet is sebész talán még. Loxi, nézd, ott egy cipő. Cipő! Legalább Nike vagy mi? Ja, Adidas. Videó termék megint is tartalmaz. Hó, Ezt majd ki kell sipolni. Hm? És ki is lesz. Ja, azt hittem a kalandra feladjuk. Itt is van chest. Gyere, kalandra feladok egy nacit. Bombaragú. Nike ez is. Van nekem azom is. Ilyen. Hát ez lánc, ez jobb, ez jobb. Ez nem Tök kínai ez a Hunger termék. Games. Nagyon jó. Loxi, ez nagyon érzi. Nagyon sokat Fú. mondja. Nagyon éli. Hát előbb basszod. Rájött a diakordos. Van Van három. nem tudom, ne Ö, tőlem Csonti- kérdezni, hogy csinálni. Csontinak a leírásból csatiája meg a Loxinak is. Nekem is ugyanígy lesz, mindegyikötöknek ott lesz. Kancsatok be. Jaj, help, spam! És hát nem kell, kicsapom. Ó, gyereknek volt egy csomó aranyalmája. Meghaltál? Nem, megaltam. Ja. Ja, ő kettőt öltél. Van valakinek egy vaskardja fölös? Ott Nekem vannak nincs. sokan, Tomi, gyere már. Hol? Tomi, te hova futottál? Én itt vagyok, spawn. De nem vagy Ott itt. vagy, itt Ott vagyok. vannak a sok gyerek, gyere már. Van egy fölös vaskardod, vagy nincs? Nincs. Akkor De mindegy, vasat gyere. tudok adni, hogy van vasad? Nincs. Nézd, adok azért egyet, hát tudsz majd. Jó van, nem baj, most gyere, öljük már meg azokat ott. Azok szövíznek, nem? Szerintem, ja. Vagy nem tudom, Mert egyik. az igen. Jó, szép. Azt Gyere. Bom. Menjünk utána, neked van Enderpearl-öd, utána tudsz menni. Csak Hol szép. van? Ez a kalandra, majdnem megütöttelek. Kicsit aggolok. Hátból jövök. Nem kicsit, nagyon. Ne, kicsapom, hát kalandra. Na mindegy. Akkor ez a videó ennyi is lett volna, hát egyszer se sikerült nyernem. Ha tetszett, iratkozz fel, lájkold. Sziasztok! És ha még szeretnétek ilyen videókat írjatok. Sziasztok!